Sziasztok! Ez itt a Zöld Otthonunk Podcast. Ezúttal a Vácrát-úti arborétumban jártunk, hogy megcsodáljuk az augusztusi lótuszvirágzást. Tartsatok velünk! A Vácrát-úton található Nemzeti Botanikus Kert Magyarország egyik legjelentősebb és legszebb botanikus kertje. Nem egyszerűen egy szép park, kutató és génmegőrző intézmény, történeti kert és élő növénygyűjtemény egyszerre. A kert 27 hektáros és több ezer növényfajt mutat be. A kert március 14 és október 25 között 8 óra és 18 óra között látogatható. Egy teljes nyugodt bejárásra én legalább 2,5-3 órát szánnék. Ha szeretitek a fákat, növényeket és a természetet, akár fél napot is könnyen el lehet itt tölteni. A kert története közel 200 évre nyúlik vissza. A történeti kert kialakulásában különösen fontos szerepe volt a vigyázó családnak, később pedig a botanikus kert tudományos intézménnyé fejlődött. A Nagy-tó a kert egyik legszebb része. A nyári kert egyik látványossága a Nagy-tó indiai lótusza. Érdekesség még a bambuszgyűjtemény. Különleges örökzöldek, idős fák és ritka fafajok. Lágyszárú és évelő növények. Különböző földrajzi területek növényvilágát bemutató gyűjtemények. A vácrát-úti történetben a legfontosabb szereplő gróf Bojári Vigyázó Sándor. A Nemzeti Botanikus Kert saját történeti anyaga szerint korának egyik leggazdagabb magyarja volt, ugyanakkor jelentős adományozó és művelt, széles látókörű ember. Vigyázó Sándor nagy figyelmet és vagyont fordította a kert fejlesztésére. Egy tájképi kertet épített. A munkálatok 1872 körül indultak, és Band Henrik kertész irányításával több mint 4 évtizeden át formálódott a kert. Patakból tórendszert alakítottak ki, hidakat, vízesést, műromokat, dombokat, sziklaalakzatokat és egzotikus növényeket telepítettek. A vízimalom 1893-ban készült el. Vigyázó Sándor azt kezdte a vagyonával, amit egy 19. századi művelt arisztokrata a legmagasabb szinten kezdhetett. Gyűjtött, épített, kutatást támogatott és örökséget hozott létre. A 3 gyermekük közül a későbbi örökség szempontjából Vigyázó Ferenc lett a legfontosabb. Ő örökös nélkül halt meg 1928-ban, és a családi vagyon jelentős részét szülei végakaratával összhangban a Magyar Tudományos Akadémiára hagyta. Ez az örökség óriási jelentőségű volt az akadémia számára. Az arborétumban látható még
Gróf Vigyázó Sándor mellszobra, melyet 2014-ben avattak fel. A szobor alkotója Juha Richárd Attila. Az alkotás külön érdekessége, hogy a mellszobor talapzatához a kert egy eredeti kőhídjának darabját használtak fel. A szobor egy vérbükk alatt áll. Itt található Somogyi József bronzból készült Csellós lány című szobra. A műalkotás a Vácrátóti Nemzeti Botanikus Kertben, a kastély közelében, a Nagy tó partján áll. A vízfelület és a tisztások találkozása a parkban nyaranta megrendezett szabadtéri komoly zenei hangversenyekre utal. A szobor nem egy merev klasszikus koncertpószt ábrázol, hanem a művészre jellemző expresszív megformálással a természetben megélt zenei élményt jeleníti meg. A szobrot 1973-ban állították fel jelenlegi helyén. A Vácrátóti kertben ma is áll egy idős bükkfa, amelyet még Vigyázó Sándor is láthatott. Vagyis amikor ma besétálsz a kertbe, nem csak egy 19. századi kert rekonstrukcióját látod. Bizonyos élő fák valóban ugyanabban a tájban állnak, amelyet ő ismert. Köszönjük a figyelmet! Ha még nem tettétek, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra. Sziasztok!